megszületett nekünk az álmok, az ígéretek beteljesítője, dicsőség Istennek a magasságban, és békesség velünk itt a földön. Kérlek titeket, hogy foglaljatok helyet, kicsit hosszabb lesz az ige szakasz, de részleteket hallottatok már belőle. És olyan szép csoportban hangzott el eddig is a karácsony igazi üzenete, és az a jó hír, az a buzdító örömhír, ami mindannyiunknak szól, hogy öröm folytatni ezt, és higgyétek el, hogy Istennek van még új üzenete a mai napra is. Neked is, és nekem is. A mai karácsonyi Isten tiszteletünknek egy érdekes címe van, de hiszem, hogy mindannyiunkhoz szól, mert Isten ezt üzente. Ne nézz hátra, hanem előre tekints. És majd megértitek mindjárt, hogy miért volt furcsa karácsonnyal összefüggésben ez az üzenet. El fogom nektek mondani néhány mondatban, de ez a lényege, innen indulunk és ide fogunk megérkezni. Ne hátra nézz, hanem előre, most 2015 karácsony ünnepén. Föl fogom olvasni Lukács evangéliuma első részéből azokat az igeverseket, amelyekről itt a színdarab során is hallottatok már idézeteket. Lukács evangéliuma első rész 26. verstől fogom kezdeni, kérlek, hogy ülve hallgassátok meg az igét. Jól ismeritek, az elmúlt hetekben, adventi időszakban is olvastuk, otthon is valószínűleg, amikor a Bibliát forgattátok, ezekkel az igékkel találkoztatok, de szeretném most egyben felolvasni Jézus születésének az ígéretét. A 6. hónapban pedig elküldte Isten Gábriel angyalt Galilea egyik városába, Názáretben, egy szűzhöz, aki a Dávid házából származó férfinak, Józsefnek volt a jegyese. A szűznek pedig Mária volt a neve. Az angyal belépve hozzá így szól: üdvözl, légy, kegyelembe fogadott, az Úr veled van. Mária megdöbbent ezekre a szavakra, és fontolgatta, mit jelenthet ez a köszöntés. Az angyal ezt mondta neki: ne félj, Mária, mert kegyelmet találtál az Istennél. Íme fogansz méhedben, és fiút szülsz, akit nevez Jézusnak. Nagy lesz ő, és a magasságos fiának mondják majd. Az Úr Isten neki adja atyának, Dávidnak a trónját, ő pedig uralkodik a Jákob házán örökké, és uralkodásának nem lesz vége. Mária megkérdezte az angyal: hogyan lehetséges ez, mikor én férfit nem ismerek? Az angyal így válaszolt neki: a Szentlélek száll leáll, és a magasságos ereje árnyékozta téged, ezért a születendőt is Szentnek nevezik majd Isten fiának. Íme a te rokonod Erzsébet is fiút fogad öregségére, és már a 6. hónapjában van az, akit meddőnek mondanak, mert az Istennek semmi sem lehetetlen. Ekkor így szólt Mária: íme az Úr szolgáló leánya, történjék velem a te beszéded szerint. És ekkor eltávozott tőle az angyal. Nagyon szép minden mondata ennek az ígéretnek, mert mindegyikről egy külön igehirdetést lehetne tartani. Azt, hogy mit üzen Isten ezen az angyalon keresztül Máriának, és üzen ma neked és nekem. Hogy egy kicsit jobban értsétek azt, amiről beszéltem, hogy ne hátranézz, hanem előre. Néhány hónappal ezelőtt volt egy nagyon érdekes élményem. A lassan nagykorú, gyönyörű fehér Ford autónknak a hátsó ablaktörlője önálló életre kell. Szoktak ilyen elektronikus problémák lenni vele, volt, amikor az ajtó záródását nem érdekelte vagy nem érzékelte a belső világítást, de azt cikszalaggal meg tudtam oldani, viszont ezt a hátsó ablaktörlőt nem lehetett befolyásolni, akkor kapcsoltam, amikor jó kedve volt, és akkor kapcsolt ki, amikor pedig úgy gondoltam, hogy a hátsó ablak. Nagyon tiszta volt már a hátsó ablak, és hetekig közlekedtem, így vele bármit csináltam, nem szűnt meg. És Isten azt mondta, hogy ez az üzenetem számodra: ne hátra nézz! Hátra lehet nézni a múltba annyiszor, hogy már kristálytisztán látod a múltadat. Vagy legalábbis azt gondolod, hogy kristálytisztán látod. De ne hátra nézz! Két okból. Az egyik, hogy az nem visz előre. Ha állandóan a hátsó ablakkal vagy kedves testvérem elfoglalva, abból előbb-utóbb baleset lesz. Gondoljátok, hogy én is többet nézegettem a visszapillantóba, mint előre, de a menetirány abba ment, abba az irányba mutatom. Tehát ezért mondja nekem ez az üzenet is azt, hogy ne hátra nézz, hanem előre. És tudtam, hogy Isten ezt a következő igehirdetésen fogja majd a gyülekezetnek át akarni adni. És erről fölhívott, hogy vállalnám a karácsonyi igehirdetést. És mondtam, hogy nagyon nagy örömmel szolgálok a karácsonyi Isten tiszteleten, és tényleg örömmel vállaltam, de nem tudtam, hogy mi lesz az üzenet. És napok teltek el, mire a mindenható Isten az én agyamat meglátogatni, és azt mondta, hogy nem látod, hogy összecseng?
Nem látod, hogy egyről beszélek? Erről szól a karácsony is, vagy ne hátra nézz, előre. És meg fogjuk látni, hogy mennyi mindenki volt ebben az egész történetben, aki előre nézett és előre ment, és ezért lehetsz most itt, Isten házában, és ezért ünnepelhetett karácsony, az üdvözítő születését. Isten téged is meglátogat. Meg akar látogatni. Várod egyáltalán az ő látogatását? Karácsony közelettével ezt mindig mondjuk, hogy megszületett a megváltó, és megünnepeljük, hogy megszületett a megváltó. Várod te Istennek a minden napra való látogatását? Vagy igazi várakozással felé? És az az óriási üzenet Istennek, hogy ő nem csak karácsonykor akar meglátogatni, hanem minden nap, az év minden napján, erről szólt az utolsó dal is. Minden nap legyen karácsony, minden nap legyen számodra Isten meglátogatásának az ideje. Isten hozzád való közeledésének az ideje, mert ezt neked is akarni kell. Lehet, hogy tudtunkon kívül angyalokat vendégelünk meg. Van erre példa a Bibliában? Tudjátok, nekem nagyon tetszik Máriának és Józsefnek a vendégfogadása, a vendégvárása. Hozzáteszem, ők abszolút nem vártak vendégeket azon az éjszakán, amikor Jézus megszületett. De volt egy kistáló, és az sem volt az övé. De volt egy jászol, volt benne egy csodálatos kerlet, és jöttek a látogatók, és készek voltak fogadni őket. Ugye milyen csodálatos ez? Milyen örömmel mentek oda a pásztorok, és mentek oda a bölcsek. Szegénytől kezdve a gazdagig, mindenkinek volt helye abban az istálóban. Én nem mondom, hogy nem fontos a karácsony előtti nagy takarítás. Drága nőtestvérek. Fontos, persze, hogy fontos, de ettől nem lesz meglátogatásod. Nem ezen kell, hogy legyen a lényeg, hogy mennyire csillog-villog a ház, a lakás, az otthonod, hanem attól lesz ünnep az ünnep, hogyha a belső ki van nagy takarítva. Ilyen szó nincsen, hogy ki nagy takarítás, de ki van takarítva a belső. Meg vagy teljesen tisztulva. Akkor a mindenható Isten, aki szentnek mondanak, elválasztottak, tökéletesnek, különlegesnek, akkor meg tud téged látogatni, mert nincsen sötétség, ami elválasztja őt tőle. Ez is karácsonynak a nagy üzenete, hogy előre tekints, ne hátra, tisztítsd meg magadat. Mert akkor éled át az élet igazi csodáját. Akiről szól karácsony ünnepe. Amikor Isten meglátogat, akkor nem nézhetsz vissza a múltadra. Nem mondhatod ezt, hogy ezt már annyiszor elmondottam, hogy azt sem mondhatod, hogy ezt még soha nem csináltam. Ha megnézzük a karácsonyi történet szereplőit, akkor látjuk, hogy ezek az emberek mindannyian olyan dolgokat csináltak, amit még előtte soha. Mária még nem csak, hogy a világ üdvözítőjét, megváltják, nem szülte meg soha korábban, de még gyereket sem szült. Azt sem tudta, hogy alakul ez az egész, még nem volt ilyen élménye. És megadta neki a mindenható Isten, hogy része legyen valami újban. Hozzáteszem, ismerve a karácsonyi történetet, sem Józsefnek, sem Máriának. Mindent a mikrofont megköszönöm, leteszem, és majd szerintem az alkalom végül újra elővenni. Tehát, jobb a békesség. Békesség földön az embernek, így van? Tehát sem Józsefnek, sem Máriának nem volt könnyű, hogy ne forduljon meg, hiszen hallottuk itt is, hogy József fontolgatta, egyébként nagy szeretet volt benne, de fontolgatta a fejében, hogy lehet valahogy megoldani ezt a helyzetet. Nem fordultak vissza. Mária sem fordult vissza, az előtte álló feladatok elől nem menekült el, és József sem. Sokszor ezt látjuk egyébként a lelki megvadásban, hogy valahogy kibújt bal szélen, jobb szélen eltűnni, az már nem oldja a helyzetet. Hát nem oldja meg. A feladatok elől, az elhívásod elől, és Isten arra hívott el, hogy dicsérjezzük, hogy örvendezzük, békességes, megelégedett életet éljél. Hogy élvezd a vele való kapcsolatot, hogy minden embert erre hívott el Isten, akár mondtad már neki, hogy itt vagyok Istenem, és tegyél vele úgy, ahogy szeretnél, akár nem mondtad, akkor is erre vagy elhívva, hogy megismerszed, és élvezd a vele való életet, nem lehet kibújni feladatok alól, az elhíváson nyelvok. És tudjátok, ismeritek Jézus történetét, ő sem menekült el, soha nem úgy ki a feladatok alól. Tehát azért kell előrefele nézni és előrefele menni, mert Isten ma is meg akar látogatni téged, sőt már meglátogatod, mert én úgy gondolom, hogy ez elmúlt egy órában is éreztük azt az isteni látogatást, amire szükségünk van minden nap. Ha megyünk tovább, akkor kiderül, hogy Istennek örömhíre van a számodra, hiszen elküldi az angyal Máriához, és azt mondja neki, hogy ne félj!
és örömöt hirdetek nektek. Nagyon szeretem ezt a szakaszt, olyan fontosságú információk, tulajdonságok hangoznak el Istenről, ami meghatározza az egész életedet, és meghatározza a te egész életedet. Mit mond az angyal? Hogy az Istennek semmi sem lehetetlen. Már a 6. hónapban van, akik medőnek mondanak, mert az Istennek semmi sem lehetetlen. Annyira szeretem ezt a mondatot. És annyira szeretem a feleséges nevezetű zenekart, akinek van egy ilyen dal, hogy nothing is impossible. Semmi sem lehetetlen az Istennek. Beállítottam a telefonomon csengő hangra. Leszoktam halkítani a műtőben a telefoncsor, de némítom. De testvérek, olyan büszkeség tölt el, amikor ez elmarad. Vagy más helyen szólal meg a telefon. És zúzza, hogy az Istennek semmi sem lehetetlen. Hiszed ezt karácsonykor, mert ha előre nézel, akkor ezt nem lehet elhinni. Akit medőnek mondanak, én már a 6. hónapban van. Olyan csodálatos, hogy teljesen mindegy, hogy mit mondanak rólad az emberek. Annyira nem számít, hogy milyen negatív dolgokat, milyen negatív megvallásokat tesznek felé. Mert az Istennek semmi sem lehetetlen, és ő ezt üzeni neked most, 2015 karácsonyán, hogy nekem semmi sem lehetetlen. Bátorodjál a hitedbe, merjél előre lépni, és ne azzal a hátsó magatörlővel foglalkozzál folyamatosan. Nem az számít, hogy mit mondanak az emberek, hanem hogy Isten mit mond. És hogyha ezt el tudod fogadni, akkor ennek egyenes következménye, hogy téged és engem arra hívott el Isten, hogy továbbadjuk az élet, és most folytasd, ami eszedbe jut, hogy továbbadjuk az élet örömét, ízét, áldását, jó illatát, tisztaságát. Tegyed hozzá. Az életnek mely részét tudod és akarod te továbbadni. Akár olyan, amiben már van gyakorlatod, és akkor gyakorolhatod magadat tovább, akár olyan, amiben még nincsen gyakorlatod. Mit tudsz a mindenható Isten életéből továbbadni az életeden keresztül? Mert mindez benne van. Jézus nevében benne van az ő megjelenésében, hiszen ő maga az élet. Isten téged is meglátogat, és Istennek örömére van számolva ma, hogy nekem semmi sem lehetetlen, üzeni neked az Isten. Várd el azokat, amik visszahúznak, amik a gondolkodásodat rossz irányba befolyásolják, amik mindig hátramenetbe kapcsolnák, mert az Istennek semmi sem lehetetlen. És a harmadik nagyon szép része ennek az ige szakasznak, mi a válaszod Isten hívására? Nekem nagyon tetszik, hogy az angyal nem úgy járt el, vagy jól ráijesztett Máriára, elmondta neki az üzenetet, megveregette a vállát, és azt mondta, hogy Isten megállni, majd jövő 9 hónap múlva. Mit csinált az angyal? Megvárta Mária reakcióját. Megvárta, hogy Mária mit mond erre az egészre. Ebből nekem az, hogy Isten nem akarja ráöltetni az akaratát a te életedre, bár jó terve van veled, tehát célszerű az ő akaratába belesimulni. De megvárta az angyal. Mária föltette a kérdéseit, az angyal válaszolt neki, és ezek után azt mondja, hogy történjék velem a te beszéded szerint. És ezt követően távozik el az angyal. Elvégezte a rábízott szolgálatot, és tökéletesen tudta, hogy Máriának van egy jegyese, akit Józsefnek hívnak, és még vele is beszélni kell, mert Józsefnek is kattog az a szernek az agya, hogy most hogy is lehet majd ebből a helyzetből jól tovább lépni. Elvégezte Máriával a feladatát, és Mária igent mondott. És ez is üzenet neked, nekem és mindannyiunknak, akik itt, hogy mondj igent Isten hívására. Ha megfáradtál, de Istennel jársz, vele éled a mindennapjaidat, akkor mondd az, hogy itt vagyok újra. Meg akarok tisztulni, meg akarok újulni, és erővel, hatalommal akarok tovább menni Isten dicsőségére, mert előre megyek, mert az Istennek semmi sem lehetetlen. Ha úgy ülsz itt, hogy még soha nem mondtad, hogy köszönöm Jézus, hogy értem és eljöttél erre a földre, akkor majd nem menjél haza anélkül, hogy ezt nem teszed meg. Mondd el, hogy én is elfogadom, hogy az Istennek semmi sem lehetetlen, és még engem is tud használni. Még nekem is tud igazi életet élni, mert az eddigi életem az nem volt az igaz. Mária előre ment. Nem akadályozta meg Isten tervét, hanem elfogadta és azt mondta, hogy megyek előre. És hogyha megnézzük a karácsonyi történet többi szereplőjét, akkor a kételkedésnek a halvány árnyékát sem látunk senkiket. Pedig olyan dolgokat éltek át a pásztorok és a bölcsek, amit előtte nem lehet ilyen formában még soha. A pásztorok sem gondolkodtak, hogy ma menjünk-e, vagy holnap, terelgessük-e még arrébb a birkákat, vagy majd
mással foglalkozzunk. Induljunk! Hát azt mondták az angyalok, hogy megszületett a megváltó. Gyerünk! A bölcsek szintén úgy mentek előre. Tudták hitből, hogy meg fognak érkezni a célhoz. De azért ez sem mindennapi útvonal információ, hogy egy csillagmegjelöltetés elvezet hosszú úton keresztül. És mentek előre, mert tudták, hogy ez az engedelmesség. Te kész vagy odaborulni a mindenség Isten elé ma reggel, és azt mondani, hogy itt vagyok. És a hódolatomat le akarom hozzátenni, mindenség király elé tenni, ezzel az engedelmességgel és ezzel az alázattal, amit várjatok most. Én úgy gondolom, hogy a megváltó megszületése mindezt jelenti együtt, és még ennél sokkal több. Ha megnézzük a Zsidókhoz írt levél 10. rész 39. versét, szintén erről szól. Zsidókhoz írt levél 10. rész 39. verse. De mi nem a meghátrálás emberei vagyunk, hogy elveszünk, hanem a hitéi, hogy életet nyerjünk. Nem hátra, hanem előre. Mert nem a hitetlenségre vagyunk elhívva, és a kételkedésre, hanem az igazi hitre. Erről szól karácsony, hogy legyen hitet tovább lépni, és legyen hitet előrelépni. Azáltal, hogy Mária és József nem hátráltak meg, meglátták az élet születését. Hozzá kell tennem, hogy itt az elmúlt években, évtizedekben semmit nem fedeztünk fel az apászszülés tekintetében, mert ez is apászszülés volt, több ezer évvel korábban. Milyen fantasztikus, hogy ott van az élet megszületésénél Mária és József, és tudják, hogy ez tényleg a nagybetűs élet, nem is ez, hanem ő. Minden benne kijelentett Isten. És megnéztük Máriát, megnéztük Józsefet. Beszéltünk a pásztorokról, és beszéltünk a bölcsekről. És szeretném, hogyha most eljutnánk oda, akiről az egész karácsony szól, a megváltóhoz, a megváltó születéséhez. Mert hogy ő sem fordult vissza. Onnantól kezdve, hogy elindult ez a föld a maga útján, Jézus soha nem fordított hátat. Mindig előre haladt. Nem fordult vissza, pedig úgy gondolom, hogy akárcsak a születésétől kezdve, vagy a fogantatásától kezdve a kereszthalálig, bármikor mondhatta volna az, hogy atyám, keressünk más megoldást. Gondoljatok bele abba, hogy Jézus ott volt a teremtésnél, amikor a föld és az egész világ mindenség megteremtett az atya és az ő kezei által. Sőt, ott volt, amikor megteremtették a férfit és a nőt. Ő tökéletesen tudta, hogy egy anyamének mekkora a mérete. Gondoljatok bele! Ő, a mindenütt jelen való, a mindenható Isten úgy döntött, hogy vállalja mindezen tulajdonságaival együtt és ennek ellenére, hogy teljesen megkicsinyítve önmagát. És nagyon örültem, mert erről is volt igen az elmúlt hetekben, hogy teljesen önmagát megüresítve, megkicsinyítve egy anyamében elinduljon a föld életének a fejlődése. Engem ez nagyon megérint, hogy a megváltó, a mindenható, a mindenütt jelen van, vállalta ezt. És azért vállalta, hogy ünnepelhessük az ő megszületését napjainknak az életében. És a végére egyetlen egy kérdést teszek, hogy szerintem ez a gyerekmunkásoktól származik és nagyon tetszik. Tegnap, ahogy a gyerekek is segítettek az otthoni készülékeknek, föltették nekem a kérdést, hogy apa, tudod-e, hogy miért istállóban született az Úr Jézus? Nagyon szépen köszönöm. Vártam a választ. Voltak ötleteim, de vártam a választ. Nagyon egyszerű a válasz rá. Apa, ha palotában született volna, szinte senki nem tudott volna be hozzá. Se a pásztorok, se az az örvendező sereg, aki jön. Ugye milyen egyszerű? Te bejuthatsz hozzá, és én is bejuthatok hozzá. Nem állítanak meg az őrök. Sőt, itt van veled, itt van melletted, előtted, mögötted a mindenható Isten. Ezért ünnepeljük az ő földre jövetelét. Mert itt van. Neked csak annyit kell mondani, hogy előre nézek rá. Te vagy az én királyom, te vagy az én Istened. Téged akarnak követni. Minden nap meg kell látnunk az élet születését, úgy a saját életünkben, mint a ránk bízottak életében. Minden nap meg kell látnunk, hogy az élet meg akar születni. Ne legyünk ennek a gátjai. És azzal, hogy minden nap újjá kell születni, minden nap meg kell újulnunk, vállaljuk, és engedjük azt is, hogy Jézus Krisztus
megszülessen bennünk minden nap, és ezáltal életet adjon sokaknak. Szóljon erről ez egy karácsony mindannyiunknak. Krisztus megszületett, dicsőség Istennek, azért, hogy rajtad keresztül, rajtam keresztül életet adjon. Legyünk ebben hűségesek, akarjuk ezt az életet továbbadni, hiszen erre vagyunk elhívva.